Mielőtt elkezdenénk ezt a konferenciát, szeretném, hogyha újból felállnátok, és megkezdenék az alkalmat egy közös vegyesen egy imával. Borzási Márkot kérjük, hogy imádkozzunk. Kérlek, ne üljetek még le. Szeretném, hogyha most legalább 3 ember kezet fognál, és elmondanád neki, hogy örülsz, hogy itt találkozhattál vele. Gyertek, akkor ragadjuk meg ezt az alkalmat, ezt a jó kedvet, ami esetleg kialakult, és használjuk ezt fel, hogy a Jóisten dicsőítsük énekekkel. Kérném az zenés csapatot. Sziasztok! Köszöntelek én is titeket, Budai Dániel vagyok, ahogy Dávid is mondta. Szeretnélek titeket imára buzdítani most, és ezzel szeretnék szolgálni. A Jobb könyvének az 5. részéből szeretnék igeverseket olvasni. Tehát a Jobb könyve 5. rész 17. és 18. igeversit fogom felolvasni nektek. Tehát Jobb könyve 5. rész 17. versét szól. Bizony boldog az az ember, akit Isten megfed, a mindenható fenyítését ne vesd meg, mert ő megsebez, de be is kötöz, összezúz,
de keze meg is gyógyít. Mikor ezeket az igeverseket olvastam, azon gondolkoztam el, hogy Isten milyen dolgokat tölt össze az én életemben. Ha visszagondolok eddig életemre, azt kell, hogy mondjam, hogy hívő szülő gyermekeként nőttem fel. Szüleim bemutatták azt az utat, amit nekem is úgymond próbálta bemutatni azt, hogy milyen Istennel járni. Ott voltam minden vasárnap az imaházba, vasárnapiskolába jártam, de tínédzser koromnak első felét azzal töltöttem úgymond el, hogy próbáltam mindenütt megfelelni. Próbáltam megfelelni otthon, próbáltam megfelelni a gyülekezetbe, próbáltam megfelelni a barátaimnak az imaházba, próbáltam megfelelni azoknak a barátaimnak, akik az iskolámban voltak. És ebben az állapotban szólított meg engem Isten, és akkor szólt hozzám, hogy azt mondta, hogy Dániel, én egy olyan embert akarok látni benned, aki csak egy állat, vagy nem hord állarcokat. Az állarcokat össze kell törnöm benned. És arra próbált engem buzdítani, hogy magamat adjam, azt adjam, aki igazán vagyok. És ez az élet, meg az, amit én bemutatok, az legyen az, amit ő szeretne látni bennem. És nem azt mondom, hogy egyből sikerült utána, miután megtértem, úgy élni képmutatás nélkül, mert meg is volt ennek a próbája. Környezetet váltottam, egyből egy másik környezetben kellett helytállják, ott volt a kísértés, hogy nem magamat adjam, próbáljak minél jobban beilleszkedni abba az osztályba, amelybe kerültem, de Isten mégis erőt adott. Voltak helyzetek, amikor elbuktam, voltak helyzetek, amikor megálltam, és sikerült önmagamat adni, sikerült azt bemutatni, akik igazán vagyok. És ezt látom az elmúlt életemben, és az eddigi életemben, hogy Isten erre nevelt, ez az egyik dolog. Szeretnék most hozzátok szólni, hogy mi az a dolog, ami Isten bennetek össze kell törni. Hogy vagy itt most? Azt írja az ige, hogy Isten összetör, de be is kötöz. Én azt tapasztaltam, hogy amikor összetörve jöttem Isten elé is, mikor összetörve és megalázkodva jöttem Isten felé, akkor tudott a legjobban nevelni engem. És azt írja az ige, hogy bizony boldog az az ember, akit Isten megfed. Boldog vagy? Tudod azt, hogy Isten téged nevel? Tudod azt, hogy Isten foglalkozik veled? Hogy vagy itt most? Arra van szükséged, hogy Isten bekötözzön? Arra van szükséged, hogy Isten meggyógyítson? Vagy arra van szükséged, hogy valamilyen dolgokat összetörjön benned? Vannak olyan területek, amik nem az övéi teljesen. Vagy van több életet élsz, több állarcod van, amit hordasz. Milyen az életed ott, ahol élsz? Milyen vagy, aki egyetemista vagy? Elkerültél otthonról, teljesen más környezetbe vagy, hogyan éled meg ott az életed? Vagy hogyan éled meg te, aki hazajöttél úgymond külföldről most erre a konferenciára? Milyen az életed ott külföldön? Ott, ahol úgymond kikerültél az itteni kontroll alól. Ott is Isten tud nevelni téged? Hagyod azt, hogy neveljen téged? Szeretném, hogyha elgondolkoznánk most ezeken, nem hálás vagyok azért, hogy te nevelni akarsz bennünket. Köszönöm Istenem, hogy tapasztaltam azt életemben nézve, hogy életemben tapasztaltam azt, hogy te amikor összetörtél, akkor tényleg meg is gyógyítottál, és amikor megsebeztél, akkor megengedtél próbákat, megengedted azt, Uram, hogy a bűnök összecsapjanak a fejem fölött, akkor Uram, újra lehajoltál, Uram, újra megalázkodtam tervétel. Kérlek Istenem, nevelj ezáltal a konferencia által is bennünket, taníts bennünket, adj nyitottságot, Uram, te igédnek befogadására, add, Uram, hogy tudjunk odafigyelni, amikor a te igéd szól. Kérlek, Uram, hogy tégy bennünket erős, őszinte fiatalokká ezáltal a konferencia által is. Amen. Bátorítani szeretnélek titeket, hogy éljetek egy őszinte életet, és szeretném azt, hogyha ezen a konferencián is nyitottak lennétek arra, hogy mit akar Isten tanítani nektek ezen a konferencián, miből akar kinevelni, mit akar összetörni bennetek. Figyeljetek így az előadásokra és minden más dologra, ami üzenettel tud szolgálni felétek. Köszönjük szépen a bátorítást. 2 éneket fogunk most énekelni a dicsőítő csapattal, és utána Józsa Zsolt lelkipásztor testvér buzdítása.
Sziasztok, köszöntelek én is titeket sok szeretettel. Szeretnélek buzdítani a Korintusiakhoz írott második levélnek második részéből és harmadik részéből. Korintusiakhoz írott második levél második részének 15. versétől olvasom, majd a harmadik résznek második versétől. Mert Krisztus jó illatja vagyunk Istennek, mind az üdvözülők, mind az elkárhozók között. Ezeknek halál illatja halálra, azoknak pedig élet illatja életre, és ezekre kicsoda alkalmas. Ami levelünk ti vagytok, beírva a mi szívünkbe, amelyet ismer és olvas minden ember. Akik felől nyilvánvaló, hogy Krisztusnak a mi szolgálatunk által szerzett levele vagytok, nem tintával, hanem az élő Isten lelkével írva, nem kőtáblára, hanem a szívnek hústábláira. Amen. Örülök annak, hogy megegyeztünk Danival, hogy ő buzdítson először, hogy össze tudjuk jól hangolni az üzenetet, és az a gondolat foglalkoztató, amit szeretnék veletek megosztani ezen a délelőttön, győzelemről, győztesek és győzelmesek akarunk lenni, és van egy mindennapi harcunk nekem is, mint lelkipásztornak, és elsősorban, mint hívő embernek, mert én is az vagyok, és neked is, mint hívő embernek, és ez az, hogy milyen üzenetet ad át az életet. Készítettem a fiatalokat erre a konferenciára, én nagyon sok konferencián vettem már részt, és látjátok, így is részt veszek, jövök, mint sofőr, és itt vagyok, mint fiatal a konferencián, és mondtam azt, hogy hát egy ilyen konferencián vannak ilyenek is és olyanok is. De mi legyünk olyanok, akik hozzuk azt, ami nekünk van, az Úr Jézus Krisztus jelenlétét az életünkben, a Krisztus jó illatát. Azt mondja Pál apostol a korintusi hívőknek, hogy mi Krisztus jó illatja vagyunk, mi is, azt mondja Pál, és ti is, akik Krisztusban vagyunk. Mi az Úr Jézus Krisztus jelenlétét kell, hogy árasszuk a mi életünkkel. Sokszor azt gondoljuk, hogy a bizonyságtevésünk arról szól, hogy megértessük a világgal azt, hogy mi hívők vagyunk. Egyáltalán nem erről szól a keresztény bizonyságtétel. Azért van szükség a bizonyságtételre, hogy a nem hívők meghallják az igazságot, és az igazság által átformálódjon az életük. És a hívők, akik hallják a mi bizonyságtételünket, megerősödjenek az Úr Jézus követésében. De egyáltalán nem arról szól a bizonyságtevésünk legtöbbször, tehát hogy kell igazoljam azt, hogy én hívő vagyok, kell igazoljam azt, hogy én az Úr Jézus Krisztus gyermeke vagyok. Azt mondja Pál, hogy ez kiolvasható az életedből. Ezt nem kell mondjad, ezt kell lássák, és aztán lehet, hogy kell beszélni, mert látják azt, hogy te, ez más, ez kitűnik az egész osztályból, ő a kakuktojás, ez kitűnik a munkakörben, ez más, mint a kollégák, másfajta életet él, és lehet, hogy fogja érdekelni az embereket az, hogy miért vagy te más. Lehet, hogy nem fogja érdekelni, mert valakinek a Krisztus jó illatja nem jó illat. És ezt nekünk el kell fogadni. És ezzel együtt kell tudjunk élni, hogy lesz a te baráti körökben olyan, akinek az, hogy te az Úr Jézus gyermeke vagy, nem jó illat. És ez ne okozzon neked különösebb problémát, de ne vegyél vissza ez miatt, tehát mert valaki nem tudja értékelni azt, amit Isten tett a te életedben. Én szeretnélek bátorítani benneteket arra, hogy itt ezen a konferencián is, ahol vagyunk olyanok, akik az Úr Jézus Krisztus gyermekei vagyunk, és vannak olyanok is, akik még nem tapasztalták meg az Isten üdvözítő kegyelmét saját életükben, bátran engedjük szabadon azt az illatot, amit Isten munkája végzett, helyezett a mi életünkben. Ne szégyeld azt, hogy te más vagy, vállald fel azt, hogy te az Úr Jézus gyermeke vagy. És engedd, hogy Krisztus terjessze az ő jó illatát a te életeden keresztül. Minden ikütök azt hozta ide, ami neki van. És ez egy nagyon nagy ajándék, hogy neked van az örök élet, és ez kisugárzódik a te életedből szavak nélkül is. Persze ragad meg a lehetőséget, hogyha van olyan helyzet, hogy erről kell beszélni, akkor tudjál beszélni. Azt is mondja Pál apostol, hogy nem csak illat, levél is vagyunk. És nagyon elgondolkodtatott a napokban azt, hogy mit mond Pál erről a levélről. Azt mondja, hogy nem kézzel íródott tintával ez a levél, hanem Isten lelkével, és nem kőtáblára íródott, hanem az embereknek a szívébe íródott. A kézzel írott levél és a kőtábla, itt utal a 10 parancsolatra is, ez egy külső
dolgot jelent. Nem az embereknek a szívében van belül. És elgondolkodtam azon, hogy nagyon sok problémát okoz a környezetünkben azoknak a vallásos embereknek, fiataloknak is az élete, akiknél ez az egész csak egy külsőség. Egy kézzel írott levél, egy szokás, egy kőtáblára írott törvény, ami nincs a szívben. A legtöbb botránkozást ez okozza, a legtöbb rossz indulatot a világi fiatalok közül ez okozza, amikor megismernek téged és látják azt, hogy van egyfajta másság, tehát valami te nem stimmelsz, nem illesz oda abba a körbe, ahol vagy, de aztán ha megismernek jobban, akkor látják azt, hogy belül nincs benned semmi spéci, tehát nem sok között van ahhoz a változáshoz. Azt mondja Pál apostol, ez a levél, amit olvasnak az emberek. Ez nem egy kőtáblára írott levél, ez a szívedbe írott levél, nem csak betű, hanem ezt Isten lelke írta bele. Isten lelke írja a hívő embernek az életét. És ez egy nyitott levél. Te nem tudod elrejteni, úgyis olvassák az életedet. Valamit olvasnak belőled az emberek, azt, aki te vagy. És olyan sokszor megpróbáljuk, Dani is mondta ezt, hogy úgy másak legyünk, más mutassunk. Tudjátok, én tapasztalom azt, hogy az emberek legtöbbször meglátják a valóságot. Akkor is, ha mi nem mutatjuk. Ők meglátják a valóságot. És sokszor éppen az leplezi le a valóságot, hogy mi vesszük fel az állarcokat, cserélgetjük az állarcokat. Hát legyünk azok, akik vagyunk. És jelentsen ez egy felelősséget nekünk, hogy ezt az új életet olvassák az emberek. És hadd olvassák az emberek. És ne a képmutató életet olvassák az emberek. Persze ez egy harc, és nem mindig úgy bontakozik ki ez a lelki élet bennünk, mint ahogy mi szeretnénk. Ezt kell táplálni. Pál apostol azt mondja, hogy a test kívánságait ne tápláljátok. Afganisztánban, bocsa példáért, nagy kultúrája van a kutyaviadaloknak, kutyaverekedéseknek is. Az egyik embernek volt 2 kutyája, sokszor élek ezzel a példával, volt egy fehér és egy fekete. És fogadásból verekedtette őket, és érdekes módon mindig az nyert, amelyikre ő tette fel a pénzét. És gyanús volt a dolog, és egyszer egy hozzá közel álló személy megkérdezte, hogy te, hogy van az, hogy ha te a fehérre fogadsz, a fehér, ha a feketére fogadsz, a fekete nyer. És könnyű, azt mondja. Azt akarom, hogy a fehér nyerjen, azelőtt nap, vagy napokban a feketének nem adok enni. És akkor a fehér nyer. És ha azt akarom, hogy a fekete nyerjen, akkor a fehérnek nem adok enni, és a fekete fog nyerni. És ha te szeretnél egy győzelmes életet élni, egy lelki életet, de nem várt azt, hogyha nem érsz az Isten által rendelt eszközökkel, te nem olvasod az igét, nem foglalkozol a lelki életeddel, nem ápolod a kapcsolatodat Istennel imádság által, nem veszed komolyan a gyülekezeti életet, nem akarsz bele menni a szolgálatba, tehát hogy lehessen így egy lelkileg győzelmes életet élni? Ha nem eszel, nem növekszel, és nem erősödsz, és ez ilyen egyszerű. Foglalkoztasson bennünket ez, és szeretném ezért imádkoznánk. Megjegyeztem egy gondolatot az egyik legjobb barátomtól, a hívő embernek az élete az 5. evangélium. És te figyelj oda erre, hogy a te életed, ha te egy újjászületett hívő ember vagy, az 5. evangélium. Ez is Jézusról szóló tanítás kell legyen, és adjon az Úr nekünk győzelmet ebbe minden nap, nem csak egy ilyen konferencián, most feltöltődünk, doppingoljuk magunkat itten, de visszamegyünk a hétköznapoknak a szürkeségébe, és vállalni kell ezt akkor is, amikor nem lesznek itt a hívő barátok, nem lesznek ilyen jó dicsőítő légkörbe, nem lesznek ezek a tanítások, amelyek úgy előre nyomják az életemet. Kell vállaljuk a harcot. És élnünk kell azokkal az eszközökkel, amiket Isten adott nekünk a megszentelődésre. Uram, köszönöm azt, hogy nekem is új életet adtál, és köszönöm, hogy te vagy az, aki óvod és táplálod ezt az életet bennem. Köszönöm a rendelkezésemre álló eszközöket, amelyek által növekedhet a lelki életem. Szeretném, Uram, ezeket kihasználni, szeretném táplálni bennem azt, amit te elvégeztél. Szeretném, Uram, ha mindez belülről jönne, mint illat, mint egy levél, ami lenne, amit felveszek és leveszek. Uram, én imádkozom, hogyha ezen a konferencián van olyan illat, ami nem a te illatod, valakiknek az élete által terjed, azt folytsd el. És adorom, hogy azok, akik a Krisztus illatát hozták és akarják terjeszteni, felbátorodjanak, bárcsak az egészet itt átidatná a te jelenlétet. Mindezt kérjük az Úr Jézus Krisztus nevében. Amen. Amen.
Mélycsüggedsz én lelkem. Gyertek hányfős énekeljük így. Mélycsüggedsz én bennem, hiszen hálát adsz még az Úrnak, mikor a nehéz idők elmúlnak. Mélycsüggedsz én lelkem, mélycsüggedsz én bennem. Miért aggódsz én lelkem? Miért aggódsz én lelkem? Miért aggódsz én bennem? Hiszen hálát adsz még az Úrnak, gondjaid elfutnak. Miért aggódsz én lelkem? Miért aggódsz én Miért háborodsz lelkem? Hiszen hálát adsz még az Úrnak, mikor az igazak kiszabadulnak. Miért háborodsz lelkem? Miért háborodsz Hiszen hálát adsz még az Úrnak. Hiszen hálát adsz még az Úrnak, mikor a nehéz idők elmúlnak. Hiszen hálát adsz még az Úrnak, mikor a gondjaid elfutnak. Hiszen hálát adsz még az Úrnak, mikor az igazak kiszabadulnak. Bízzál lelkem Istenben. Bízzál én Egy nagyon rövid gondolatot szeretnék veletek megosztani, amit az Úr a szívembe helyezett. Az Úr pedig a lélek, és ahol az Úr lelke, ott a szabadság. A szabadság a győztesek kiváltsága.
ez is a mottója a konferenciánknak. Hogyha úgy érzed, hogy valami megkötöz, valami visszahúz, talán úgy jöttél el erre a konferenciára, hogy adok még egy alkalmat, még egy utolsó lehetőséget magamnak, Istennek, hogy megszólítson. Engedd, hogy az Úr lelke meglátogasson, és elhozza ezt a szabadságot, ezt a szabadulást, ezt a győzelmet az életedbe. Én is átéltem azt, hogy milyen volt ezt az ultimátumot megadni, és pont akkor lépett közbe Isten, és felemelt. Ne menj úgy el innen, hogy nem teszed le a terheidet. Lehet senki nem tudja rólad, hogy mivel küzdködsz. Több lelkipásztor is van itt, nagyon szívesen imádkoznak veled. Ragad meg ezt az alkalmat. Köszönöm a türelmeteket, igyekszem ezt betartani, rengetegen vagytok nagyon jó rátok nézni. Hello Dávid, meg Márci lányok, meg mindenki. Viszont azt szeretném, hogyha mielőtt belevágnánk a lényegben, lehet, hogy jót fog azért tenni, hogyha megmozdulunk egy kicsit, álljunk, és így szeretném Istent megszólítani, aztán sokat mozogunk. Úr Jézus, köszönöm neked azt, hogy amikor mindenki azt hitte, hogy te vesztettél, még a tiéd is, és elmenekültek, elsúnyogtak a szélrózsa minden irányában, és a sátán is tombolt, te győztél. A legnagyobb győzelmi kiáltás az volt, ami a világ hallott, hogy elvégeztetett. Köszönöm neked, Úr Jézus, hogy győztél, és köszönöm neked azt, hogy győztes életre hívtál, és tudjuk, hogy a legnagyobb fájdalmat neked a győztes seregben egy vesztes katona okozza. Nem akarunk vesztesek lenni. Nem szeretnénk. Köszönöm neked azt, Úr Jézus, hogy te se szeretnél, és mindent megteszel annak érdekében, hogy győzzünk. Tudjuk azt, hogy a győztes élet győztes napokból áll. Tudjuk azt, hogy a győztes háború győztes csatákból áll. De köszönöm neked azt, hogy ha úgy vagyunk itt, hogy abszolút padlót fogtunk, akkor nem kell úgy csinálni, mintha győztesek lennénk, hanem felkiálthatunk hozzád, és te szeretnél minket magadhoz szeretnél minket felemelni, az ördög szeretne minket parkolópályán hagyni. De köszönöm neked azt, hogy nem a padlói az utolsó szó, hanem benned fel lehet állni. Kérlek, könyörülj rajtam is, Uram, kérlek, hogy vedd el mindazt a gátat, ami bennem van, és add, hogy csak téged tudjak, róla tudjak szólni. Rád akarok mutatni egyenként. Add, hogy hagyjunk só és világosságban. És kérlek, hogy adj győzelmeket az életünkben. Konkrét bűnök felett. Konkrét láncoktól szabadíts meg, kérlek, úgy, hogy csak te tudsz. Hogy ne úgy csináljunk, mintha keresztény életet élünk, hanem benned valódit. Köszönöm neked, hogy szeretsz, Uram. Amen. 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 Foglaljatok helyet. Amikor megkaptam a témát Frigyestől, és elkezdtem készülni, leültem az íróasztalomhoz, és könyörögtem Istennek, hogy szóljon, üzenjen. És egyszer csak jött a feleségem könnyes szemekkel, egy kisírt szemekkel, és mondta azt, hogy hát mégis már 2 hete elkezdett dolgozni, hívták őt, egy csoda volt, mellettünk van egy település Balatonszárszó, hogy ott dolgozhasson, és mindenki azt mondta, hogy ez isteni csoda. Tehát valóban úgy éltük meg ezt az ajándékot, hogy Isten így átadta nekünk. Ez egy nagyon nagy kegyelmi ajándék volt, hogy kapta a feleségem ezt a munkát. És 2 hét után kiderült, hogy egy kis papírfecény hiányában még sincs meg ez a munka, nem fog sikerülni. És nem elsősorban a munka miatt bánkodtunk, hanem amiatt, hogy ez egy ilyen családsegítő lett volna, ilyen bántalmazott anyákkal foglalkozott volna a feleségem, meg a csecsemő gondozással, és nagyon örültem annak, hogy sok családdal tudunk majd így kapcsolatba lépni. De ez elszállt, és nem értettem, hogy miért van. És 2 órával később még mindig készültem, és jött az e-mail egyik nagyon kedves családi barátunktól, velünk egyidősek, várták nagyon a harmadik gyermeküket, nagyon nagy szeretettel, úgy fogadták, hogy az Isten ajándéka. És meghalt a baba a mélyben, és meg kellett szülnie 2 nappal később a feleségének. És egy olyan levelet írt ez az én barátom, hogy amikor végigolvastam, akkor azt mondtam, hogy ő egy győztes. És valamiért fölmentem még szintén készülés közben az emeletre, a hálószobában nem léptem be, csak hallottam, hogy a feleségem sírva beszél ezzel az édesanyával, és vigasztalja őt, és bátorítja őt. És úgy voltam vele, hogy Uram, én tanítsak itt a győztes életről. Akkor ilyen győztesek lesznek minket körül. Biztos, hogy benne sokkal többen vagytok itt erre a témára is alkalmasak. És
pont én, aki azon kiakadott, hogyha boltba az utolsó túrót elveszik előle, ráborgok, hogy minden bajom van, és akkor én beszélek itt a győzelmekről. Nemrég készítettem Cseri Kálmán egy interjút, nagyon jó volt vele beszélgetni, és mondta azt, hogy Gáborkám, most átjöhetsz, mert éppen múlt héten ért véget a kemoterápia, és most van időm. És elmesélt azt, hogy miközben sejtmérget csepegtették vele, azt mondta, hogy volt időm megszámlálni az elmúlt hétnek az áldásait, végre feküdtem, és volt időm hálát adni. Mondom, kétféle rákban szenved egyszerre. És a szemébe nézel, akkor egy győztest látsz. Megerősítől jöttem el tőle. Akkor reggel a tükörben néztél, akkor legyél nagyon őszinte. Mit láttál? Győztest láttál? Nagyon fogod a fejed. Hát én is, amikor hajnalban mindegy, mit láttam, de nem biztos, hogy első mondat, amikor magadra belenézel a tükörbe, azt látod, hogy győztes vagy. A sátának ez a nagy vágya, először is megakadályozni abban, hogy megtér, hogy átad az életedet Istennek. Ha ezt nem tudja megakadályozni, utána a parkoló pályára akar kényszeríteni. Azt akar, hogy legyél egy nagy lúzer, egy vesztes. Legyél egy haszontalan keresztény. Egy kis párna a fejed alá, közül intravénásan nyomja beléd. Spurgeon azt mondta, hogy Spurgeon, hogy ma nem szoktam mondani. Azt mondta, hogy az ördög már abban kiélek, hogyha nem azt akar, hogy tegyél rosszat, elég, ha nem teszel jót. Elég, ha ilyen lusti keresztény leszel. Ne legyél lusti keresztény. Ne legyél parkolópályás keresztény. Azt akar, hogy ne szárnyalj, hanem papírgálj. Nagy kérdés, hogy szárnyalsz vagy papírgálsz. Hú, Gergő alattál, nem tanultál. Készültem néhány diával. Hú, hát nem. Értem, megijedtem, hogy magamat látom, de tudod, az egy-két képen magamról. Nem készültem. És szárnyalsz vagy papírgálsz. Csirke vagy sas. Miért mondom ezt a furcsa képen? Van egy ilyen nagyon jó tanmese, ezt ahol tudom elmondom, szegény vánciak már legalább 3-szor hallották, tehát arról szól ez a történet, hogy vidéken történt, egy ilyen baromfi udvart képzeltek magatok elé, éppen az anya tyúk, kotlósnak hívják, éppen rajta ült a tojásokon, és a történet nem tudom, tehát erről nem szól, de a lényeg, hogy a csirke tojások közé bekerült egy sas tojás is. És hát furcsálta az anya tyúk, hogy hát ez más, mint a többi, de kikeltette azt is, és akkor elkezdtek, tehát megtölték a tojásokat, kikeltek a csibék, kikelt a sas is. A sas fióka körbenézett, meglátta a csirke anyát, vagy egy tyúk anyát, vagy hogy hívják. És úgy volt vele, hogy hát ő akkor az én anyukám, elkezdte őt követni, nézte a testvérét, hogy viselkednek, és látta, hogy elkezdett papírgálni, ő is elkezdett papírgálni sasként. És teltek az évek, idők, felnőttek a csirkék, és felnőtt a sas is, és az már gyönyörűen szép nagy sas volt, de hát ott papírgált a baromfűből. Egyszer csak jött egy nem tudom, egy városból egy okos ember, vagy nem tudom, és kérdezte a gazdát, hogy hát mit keresett ez a sas a baromfűoldalon? És mondta a gazda, hogy milyen sas? Hát ez nem látod a csirke ott a többével. És mondta, hogy ne viccelj már, ez egy sas. És akkor beindult az adó-kapok, hogy sas, csirke. Aztán egyszer csak azt mondta ez az úriember, hogy akkor tegyünk egy próbát, fölkapta a sast is, meg a csirkét is, és fölbaktatott vele a közeli sziklához. És hát gyenge idegzetűek, bocsánat, elhajította a szerint csirkét a szakadékban, lett belőle egy omlett, fogta a sast is, azt is elhajította. És mivel azt hitte magával a sas vagy csirke, és ő is zuhant, de amiért mondom az egészet, zuhanás között megérezte a szárnyai alatt a levegőt. Kiterjesztette a szárnyait, érezte, hogy belekap a szél, és elkezdett szárnyalni. És rájött arra, hogy én sas vagyok. Az ördög pont azt szeretne, hogy leélj sasként, egy kapirgáló, ilyen nyavajás, ilyen bukdácsoló, kotkodáló, vagy azt nem, de egy ilyen szemétdombon turkáló élet. Isten pedig sasnak teremtett téged. Győztesnek hívott el. Miben áll a győztes életben? Egy kicsit váljunk bele egy picit mélyebben ebbe a témába, hogy ez miből is áll.
néhány évvel ezelőtt az Európai Unióban végeztek egy felmérést. Engem sok volt ez a felmérés, csak röviden megosztom veletek. Magyarország az utolsó előtti helyen végzett, egyedül a törököket előztük meg. Arról szólt ez a történet, hogy a lakosság a felmérés eredményeképpen 3 egészen jól megkülönböztethető csoportokba sorolható be, tehát a lakosság. A magyar lakosságnak kiderült, ez 2014-es felmérés, hogy a 67%-a szenvedő. Tehát, hogy így is szenvedünk. Ez a boldogságkutatás, a boldogságpszichológia, valaki tanul pszichológiát közöttetek, csak hogy én meggondoljam, majd szólnám, ha olyat mondok. De van ilyen, hogy boldogságpszichológia? Nincs. Szóval mindegy, tehát vannak ilyen vágykutatások, az van. Vágykutatások, hogy mit szeretnél lenni, mit szeretnél, stb. És a legtöbb ember nyilvánvalóan boldog szeretne lenni, ez egyértelmű. És ez alapján a felmérés szerint a 67, és végeztek különböző ilyen felméréseket, ilyen kutatásokat, például az ugandai emberek is boldogabbnak vallják magukat, mint a magyarok. Tehát döbbenet, hogy mennyi mindenre tudunk panaszkodni, és 67% a lakosságnak szenvedő. Én szenvedek. 20% a passzív lázadó, ez is szörnyű. Passzív lázadó, nem csinál semmit, csak passzívan lázad. 13% a cselekvő. Aki nem azt nézi, ami nincs, hanem azt, ami van, a lehetőségeket. És ők a győztesek. És ők a boldogok. Philip Zimbardoról biztos hallottatok a börtön kísérletéről hírhet. Az élet első felében azt mutatta, hogy mitől válik az ember gonoszszá. Ugye a holokauszt után kezdte ezt a témát boncolgatni. És élete második felében hozott egy döntést, és azt mondta, hogy nem azt kezdem el vizsgálni, hogy mitől válik az ember gonoszszá, hanem hogy mitől, tehát hőskutatásokkal kezdett el foglalkozni, mitől válik az ember cselekvővé, passzívból cselekvővé. És azt mondta, hogy a hősnek 2 meghatározása van. Tehát felejtsétek el azt, hogy hősnek születni kell. Nem kell hősnek születni, hőssé lehet válni. És a hős meg a győztes majdnem, hogy szinonima. És egyértelműen kiderült az, hogy akik cselekednek, akik cselekvőek, ők igazából a boldogok. És elmondta azt, hogy 2 feltétel van a hősnek. 1. Hétköznapi átlagos ember. Ebből mindannyian beletartozunk, tehát félig hősökkel nézek szembe. 2. Ott is cselekszik a hős, ahol más nem. Ahol cselekedhetne más is, de nem, mert könnyebb feladni. De ez nem győztes hozzáállás. És ezzel kapcsolatban ott hozok elétek egy példát, ha vissza tudom ugrani a PPT-re. Én nem bánnám, ha nem magamat nézném, de tehát hogyha maradhatna Ja, bocsánat, jó. Jó, tehát Wesley Autry, egy New York-i ember, 3 gyerekes családban. Lehet, hogy jól hallottátok, néhány évvel ezelőtt történt egy New York-i metróállomáson. Az történt, hogy egy részeg ember beleesett a sínekre. A kamerák rögzítették a metróállomáson, hogy 72-en voltak lent, és ahogy beleesett az ember a sínekre, mind a 72-en elkezdték nézni. Elővették a telefonokat, azt nem mondom, hogy szelfiztek ott vele, de fényképezték, meg kamerázták. Egyedül Wesley Autry volt az, aki kb. 5 másodperc után beugrott, hogy segítsen, gondolkodás nélkül, és próbálta kihúzni, de hát mint egy tipikus amerikai filmben, hogy beragadt a lába a sínbe, tehát nem tudta kihúzni, és most jön a dupla csavar, hogy látta, hogy jön a metró vele szembe. Tehát el kellett pár másodperc alatt döntenie, hogy most itt hagyom ezt az embert, vagy kirúg, és akkor kiugrok. És egy megdöbbentő dolgot tett, ráfeküdt az emberre. És saját testére védjen. És a metró áthúzott fölötte simán. És a végén, túlélték mind a ketten, a végén lemodellezték ezt az esetet, és megkérték, hogy légy újra feküdjetek már egymásra. Amerika, tehát biztos, mindegy, szóval újra megkérték őket, hogy lemérjék őket, és egymáson ez a 2 ember 51 centi volt. És utána lemérték a metró, kicsit más a metróállazat New Yorkban, mint Budapesten. Ugye? Nem vagyok már nézni, oké, jó, azt mondja, igen. És a metró szerelvénynek az alja és a sín között 52 centi volt. És amikor ez megtörtént, akkor azt mondták, hogy te egy hős vagy. És az döbbentett le ebből a történet, hogy Wesley Autry mindig kikérte magának, hogy én nem vagyok hős.
Ez bárki megtette volna, nem? De bárki. De csak ő tette meg. Ott is cselekszik egy hétköznapi ember, ahol más nem. Ők a győztesek, és ők a boldogok. Nagyon egyet tudok érteni Bernard Shaw-val, aki azt írta egyszer, hogy az igazán nagy dolog az életben egy hatalmas és elismert cél érdekében eszköznek lenni. Shaw, Krisztus illata. A világot megváltoztatni, és nem egy jelentéktelen, önző, beteges és panaszkodó szörcsögöt lenni, aki folyton azért tesz szemrányást a világnak, mert az nem az ő boldogságát tartja legfontosabbnak. Minden szó igaz ennek bocsánat, hogy nem túl imász-kompatibilis a megfogalmazása, de azt hiszem, hogy a lényeget átadja. Le lehet egy életet élni panaszkodva is, hogy nekem adjatok, rajtam segítsetek, engem tegyetek boldoggá, ilyen passzív módon. De Isten mindig úgy mutatkozik a Bibliában, mint aki kezdeményező. A boldog Isten evangélium erről szól. Ha téged nem úgy érzed, hogy nem szeretek, kezdj el te szeretni. Ha ő nem kér tőled bocsánatot, kezd el te rendezni a kapcsolatot. Akkor ez a győztes hozzáállás. És ne felejtjétek el, mindig a cselekvők a boldogok. Az irgalmas Samáriai volt a boldog. Nem a papa kiment a templomba beszélni az irgalomról. Bocs, hihetek, mert az irgalmasságról kell tanítanom. A lévita, a dicsőítésvezető megment az irgalomról énekelni. A samaritán is meg megállt, és azt mondta, hogy én meg cselekszem az irgalmasságot. És ő volt a boldog, hiszem, hogy a pap meg a lévita nem volt akkor boldog. Újabb nagy példaképről hadd szóljak nektek, Viktor Frankl, egy osztrák neurológus pszichiáter, és zsidó származású, második világháború alatt élt, és éppen egy olyan könyvön dolgozott, hogy mi az élet értelme, tehát ezt a könyvét írta, amikor őt, apukáját, anyukáját és áldott állapotban levő feleségét elvitték Auschwitzba. Tehát gondoljátok át ezt a helyzetet. Mi az élet értelme? Mindenki soha többet nem látta a feleségét se, a leendő gyermekét se, szüleit se. És amikor egyszer ott sétálgatott az auschwitzi barakkok között, szöges drót alatt, akkor látott egy ilyen, azt a tipikus csíkos köpenyt, ami nagyon fázott, hogy magára vette. Belenyúlt a zsebébe és talált benne egy cetlit. Elővette a cetlit, és a cetlin az volt ráírva, szeresd fel a barátodat, mint magadot. És azt mondta, hogy na, akkor ezt most kipróbálom. Azt mondta, hogy ő is két út előtt álltam. Vagy rázom az öklömet egy életen át Isten felé, miért, és nyalogatom a sebeimet, tök jó, ezt teljesen jobban megtette volna. Vagy a nehezebb utat választom, és ez a győztes út, elkezdek foglalkozni olyan emberekkel, akik még rosszabbul érzik magam, mint én. És ő is túlélte, és azok az emberek, akik körülötte voltak, és elhatározták azt, hogy minden nap azt fogom keresni, hogy milyen jó érott engem, mint Placid atya, 10 évre bevágták őt a gulágra a hite miatt. Elején nem értette, hogy miért, aztán rájött arra, hogy hát egyedül én vagyok itt keresztény ember, tehát én vagyok az egyetlen kapocs Isten és az elveszettek között, hogy elkezdett örömolimpiákat szervezni a túlélés miatt. Az örömolimpia az, hogy minden este összegyűltek, és arról beszéltek, hogy kit mennyi jó ért aznap. Gulágban. És azt mondta, hogy ilyen 13-14 alatt nem nagyon lehetett nyerni örömolimpiát. Akkor egy nap panaszkodsz. Ez se tetszik, az se tetszik, ő is halkan köszönt, meg tehát ilyen problémáink vannak, vagy tudom, esik az eső, és depis vagy pedig tényleg megérintett a szemed, és látod a jót is. Na ez a győztes hozzáállás. És utána megírta azt a könyvet, ez a Viktor Frankl. És akkor, hogy megtudjuk azt, hogy vajon miből fogok én kérdezni, vagy mit fogok kérdezni, hívom a ma délelőtti előadónkat, aki lehet, hogy korán ébredt, és lehet, hogy hamarabb elindult útnak, mint mi, ahogy tettük. Hívom Fló Gábort, aki a Balatonszemesi gyülekezet lelkipásztora, hogy adja át nekünk azt az üzenetet, amit Isten a szívére helyezett. Mielőtt én belekezdenék, annyira szeretném meg, tehát kérdeztem, hogy milyen hosszú üzenetek.
Én ilyen 20-25 percre gondoltam, de mondtátok, hogy lehetek akár 30 is, mondj igent az életre. Na ez a győztes hozzáállás. Az a baj, hogy nagyon sokszor úgy akarunk győztesek lenni, hogy nem harcolunk. Harcok nélkül legyünk győztesek most. Így, hogy vannak a nagy győzelmeket, harcok nélkül. De ez így nem megy. Tehát a harcolóért és a győzelmek szinonimák. Akkor fogsz győztes életet élni, ha harcolsz. Nem nemtelen harcokat, abból eleget láttam már gyülekezetekben. Kicsinyes, nemtelen, ilyen szőrcsomos harcokat. És még imádkoznak is erőért, hogy tudják folytatni. Nemes harcolására hívott el bennünket Isten. Nem az, hogy egymással, Mikes Ármán mondta az, hogy nem test és vér ellen, és nem is testvér ellen van harcon, hanem most már összefogva végre normális harcokat kéne vívni Isten országa érdekében. Ez a győztes élet. Most akkor így az alkalom második rövidebb felében, akkor arra gondoltam, hogy ha már harcokról van szó, és hogy a harcos meg a győztes élet milyen szoros összefüggésben van, Dávidnak néhány harcosát, összesen 3 harcosát fogjuk ma megnézni, akik számomra nagyon nagy példák. Hát akkor kezdjük a... átlépném. Mielőtt rátérünk a 3 harcosra, Dávid harcosaira, egy nagyon fontos igeverset hadd hozzak nektek a lélek gyümölcse. A Szentlélek gyümölcse pedig ezeket teremti meg bennünk. Tehát ezeket nem magunknak kell termelnünk, ilyen izzadságszagon kitermelni magunkból a szeretetet, meg örömet. Egyik testvér mondta, fogamat összeszorítva és államat előre szegezve fogom szeretni. Kicsit ilyen erőltetettnek éreztem, és mondta, hogy 2 hétig bírtam is, aztán rájöttem, az én szeretetemmel nem megy. Ez a lélek gyümölcse. Ha a kellő feltételeket te biztosítod neki, akkor ezeket ő teremteni. Tehát ő ezt fogja teremni. Sose az a kérdés, hogy Isten nem személyválogat olyan szempontból se, hogy a szent lelkkel mennyire töltekezhetsz be. Nem az a kérdés, hogy ő mennyit ad a lelkéből, hanem az, hogy te mekkora helyet adsz az életedben a léleknek. Ez nagyon fontos. Nem csak tőled függ, hogy mennyire tölt be a Szentlélek. Mennyi szobába engeded őt be. Jézus azt mondja, az ajtó előtt állok és zörgetek. Régen úgy képzeltem el a szívemet, mint ezt a tervet, hogy egy nagy terem. Tehát ha behívom Jézust az életembe, akkor ő szóval benn van. És benne is van, de aztán inkább valahogy úgy vezetett Isten, hogy úgy képzeljük a szívemre, mint ez az egész épületet. Mindenki szobájával együtt. Lehet, hogy most is így vagy itt. Megtértél. Vannak szobák, ahol Jézus nem engedett be, és csodálkozol, hogy bugdácshoz, hogy nem élsz győztes életet. Mert 1-2 szobába beengeded, de a párkapcsolati szobában oda lesz folyó el Jézus. Megvigasztalhat, ha fáj, bátoríthat, ha csügget vagyok, meggyógyíthat, ha beteg vagyok, de ebben ne szóljon bele, hogy kivel barátkozok. Ez nem megy. Ez nem fog győztes életre vezetni. De akkor térjünk vissza erre, most csak a türelem szót fogom kiemelni a lélek gyümölcséből. Türelem, nagyon érdekes ez a görög kifejezés, a makrotimia, úgy lehetne visszaadni, hogy lassan várni, amíg felforr a víz. Lassan várni, amíg felforr a víz. Jóvolást. Ez a mai türelmetlen világunkban nagyon-nagyon nagy kincs a türelem. Annyi türelmetlen keresztényen lehet találkozni. Valaki így mondta, hogy Uram, adj türelmet, de gyorsan. Így és akkor ilyen szalagcímeket lehet olvasni. Valaki nevezte, hogy a mai világunkat a gyors éttermi világban élünk. Csak néhány ilyen, amit újságokból meg egyéb helyekről írtam ki. Hogyan gazdagodjunk gyorsan, ez például egy tanfolyam. És egyre lejjebb megyünk jól, tehát ilyen legaljabb címeket is fogok olvasni. 3 hónap alatt középfokon angolul. 3 hónap alatt középfokon angolul. Ez szörnyű. Hogyan duplázd meg a gyülekezetedet 1 hónap alatt? És most jön a legrosszabb. 4 pont, aminek betartásával Isten megadja minden kérésedet. 4 pont. Tehát miért mondom ezeket? Ilyen világban élünk, adj Uram, de rögtön világában élünk, most gyorsan azonnal, és figyeljétek meg magatokon, hogy ezt a gondolkodást rá akarjátok Istenre és erőszakolni. Most azonnal szentelj meg, most azonnal jelensd ki nekem az akaratodat. Ha ezt nem is mondod ki, biztos, hogy gondoltad már rá. Most, ha lehet ezen az idei konferencián mutasd meg, hogy ki lesz a férjem, feleségem, ma, lehet ma. Most szentelj meg, most azonnal. Most. Azt mondta egyszer valamilyen modern ember olyan, mint a gepárd,
A gepárd az, aki nagyon gyorsan fel tud pörögni 110 km/h sebességre, nem bírja sokáig, mert a testéhez képest aránytalanul kicsi a szíve. És hamar feladja, nem kitartó, ha már kitartásról van szó. És nagyon sokszor mi is ilyenek vagyunk, hogy testünkhöz képest aránylag kicsi a szívünk. És a kicsi szívben nem férnek bele nagy győzelmek. Hányszor van így, hogy 110-zel bejössz ide az imázba, vagy a saját imázatba, vagy ifire, Isten szeretne megállítani és megszólítani, 110-en meghallgatod a tanítást, és 110-en rohansz haza. Facebookon, meg többiek. A család az, hogy érintetlen maradsz. És ilyenkor kicsi marad a szíved. Köszi, hogyha visszarakod. A kicsi szívből kicsi, rövid és ritka imádság fakad fel, csak kicsi engedelmességre és kicsi áldozatra elég. Csak kicsi evangélium hirdetésre elég, és mindennek a vége, hogy csak kicsi gyümölcsöket hoz. Tehát a kicsi szívbe kicsi megtapasztalások férnek, és emiatt az őrült rohanásunk miatt meggyőződésem, hogy lemaradunk egy csomó dologról. Beszélgetésekről, megtapasztalásokról, Isten élményekről, mindenhol rohanunk, és nem vagyunk kitartóak, és hamar feladunk dolgokat. Kicsit álljunk meg, és nagyon szeretnék titeket kérni, hogy álljatok meg ezen a konferencián is egy kicsit. Isten, legyen olyan időtök, amikor egyedül vagytok Istennel. Netán meg akarnak téged szólítani. Van rá esély. És adj neki időt, hogy tudjon válaszolni. Hozzám például úgy még nem szólt, hogy bömbölt a rádió, vagy néztem filmet, vagy nem tudom. Csöndben szeret megszólni, amikor figyelsz rá. Adj neki időt. És lehet, hogy furán hangzik, de magaddal is legyél türelmes, és ez még furában hangzik, de Isten felé is legyél türelmes. Nem kapkod soha. Kitartás ima életekben is. Nagyon szeretem Müller Györgyöt, számomra a kitartás példaképe, és ő is egy győztes. Nem azért, mert sosem bukott el, ő is bukott el. De fölállt. Pap Lászlónak, amikor hozzávitték a nagy boxolóhoz a szülők a gyerekéket, hogy ő tanítsa boxolni, első kérdése ez volt a fiúhoz. Volt, hogy már K.O. után felálltál? Ha azt mondta, hogy még soha, akkor azt mondta, hogy nem foglalkozok veled. Ha már kaptál K.O.-t és felálltál, akkor elkezdek veled foglalkozni. Ő is kapott már K.O.-t, de felállt. És volt egy barátja, akiről azt mondta, hogy Dick Eastmannek hívták, 63 éve, ezt az apójába írtam, 63 év és 8 hónapra imádkozom egy ember megtérésért. Még nem tért meg, de megfog, hogy is lehetne másként, hisz imádkozom. Most ne teológiailag kössünk be ebben a mondatban, hanem kicsit gondolkozz el felőle. Főleg akkor, amikor ez a legrosszabb, ilyen egy hónappal ezelőtt is volt, valamire megkértek, hogy imádkozok érte. Megígértem, hogy persze imádkozok. 2 hét múlva jött, megköszönöm, hogy imádkoztam érte, mert valami megkapta azt, amit kért. És ott szégyeltem, hogy nem is imádkoztam értem. De hányszor az, hogy megígért, hogy imádkozol 1 napig, 2 napig, 1 hétig, 2 hétig, 3 hétig. Azt mondta, hogy 63 év és 8 napja imádkozom a megtérésért. 63 év és 8 napja. És úgy halt meg Müller György, hogy nem tért meg a barátja. És amikor eljött Müller Györgynek a temetése, akkor a lelkészhez nagyon egyszerű predikációt mondott el, oda ment a barátja, és azt mondta, hogy barátom hiteles volt, amiről olyan beszéltetek, hiteles volt a barátom, és emiatt szeretném az ő urát az én Istenemnek. Szeretném, hogyha Jézus beköltözne az életemben. Most akkor meghallgatta Isten Müller György imádságát, vagy nem? Meg. Temetésén adta át az életét a barátja Jézus Krisztusnak. Ez kitartás. Ez a kitartás győzelme. Ő győztes volt. És akkor térjünk rá most már tényleg Dávid katonáira. Isten választott népének az életében mindig voltak választott katonák, akik az első sorban harcoltak. Tehát nem hátulról közelítettek a csatáknál, hanem ott voltak az első sorban. Tehát nem egy ilyen légkondis irodából joystickon irányították a drónokat másik országban, nagyon kevés persze ruhában, hanem az első sorban karddal közöttek. Mindig voltak ilyen vitézei Istennek. Dávidnak is, de nyilván elsősorban Isten vitézei voltak. És mindig voltak olyan, egy verset hoznék, olyan csoporádé katonáknak hívom őket, akik szégyenei a hadseregnek. Tehát akik így fosztogattak. Miután a győztesek már győztek, sokan meghaltak, mártirokká lettek, ők elvitték a balhé nagyját, már utána én is kimegyek, mint Izrael népe.
Dávid és Góliát esete. Van egy nagyon érdekes szó, amit olvasunk, hogy a harci nép, ott volt a harci nép, végig hallgatta a Góliát üvöltözéseit, meg gyalázkodásait, és azt olvashatjuk, hogy a Izrael népe pedig csatazajt csinált. Ez a kedvencem, csatazaj. Nem csatát, nem harcoltak, úgy csináltak, mintha harcolnák. Szerintem így a lándzsákat verték a pajshoz, vagy nem tudom, vagy ilyen pszichai hadviselésben voltak, de átkiabáltak a másik frontra valamiket. Meghallgatták Góliát gyalázkodását, és mindenki visszafutott a saját sátrába, és beburkolózott. Na, ők nem voltak győztesek. Ott egy valaki volt győztes, Dávid, akinek a gyomra nem vette be azt, hogy nem őt gyalázzák, hanem az élő Istent. Tehát annyira jó lenne, hogyha nem ilyen fosztogat, tehát az életkönyvében sosem fogjátok az ilyen fosztogatoknak a névsorát megtalálni, hogy csak győztesek vannak. Csak győztes névsort fogtok találni. Egyik számomra nagyon fontos lelkipásztor Marshall János bácsi mondta azt, hogy amikor megtérés után volt egy nagy vargabetű az életében, és azt az álmot kapta Istentől, hogy látta megnyílva az életkönyvét, és látta azt, hogy a neve kezd el halványodni, Marshall János. És amikor fölkelt, újra átadta Istennek az életét, megújult az élete, megújult a szolgálata is. Az egyik utolsó szolgálatán hallottam őt imádkozni egy háladó napon Pesten, és azt az imádságot mondta el, amitől nem tudok szabadulni, és nem is akarok. Így hangzott ez az imádsága, hogy Uram, köszönöm neked azt, hogy nem tudod elképzelni nélkülünk a mennyországot. Úgy megfogott ez a mondat. Tudom, hogy ebbe is be lehet teológiát kötni, de most ne kössünk bele, hanem engedd magadra zúdulni ezt a mondatot. Istennek ennyire fontos vagy. Nem akarja azt, hogy egy győztes seregben vesztes fosztogató katona legyen. Régi Szátán mondta, hogy nincs a jobb röhely annál a pokolban, amikor valaki Bibliá alatt hóna alatt megy a pokolba. Szörnyű, nehogy már így legyen. Annyira olyan, hogy akik itt vagytok, meg a rád bízottak, és most valakinek a neve eszedbe jutott, annál rád bízottak, biztos, hogy Isten őt bízta rád. Még ha nem tetszik az a név, akkor is. Ott legyetek fönt. Győztes sereg. Akkor nézzük csak röviden egy-egy dolgot, mondok erről a 3 katonáról, és az első, ezek voltak népszerű Dávid vitézei. A Takemoni Jóseb vasárnap egy föltiszt, aki úgy forgatta lándzsáját, hogy egy alkalommal 800 ember döfött le. Hát szóval Leonidász hozzá, képest egy kis mista volt a 300-ból. Azt jelenti a neve, hogy nyugalomban lakozó. Tehát ilyen tipikus harci név, nyugalomban lakozó, azt jelenti az neve. Zsidókhoz nevében olvashatjuk azt Jézus, hogy a Melkisedek rendje szerinti főpap, Melkisedek azt jelenti, hogy békesség fejedelme. Aki Krisztusban lakozik, az békességben, nyugalomban lakozik. Ha benne elrejtett az életed, akkor bármiért téged, először őt fogja érni. Bármiért, ha benne elrejtett az életed, ha benne lakozol, akkor el tudod mondani azt, hogy mindenre van erőm Krisztusban, aki engem megerősít. Nyugalomban lakozol? Van békességed? Ha nincs, akkor nem tudsz fegyvert forgatni, nem vagy nagyon használható harcos. De látszat békességes se legyen, az még rosszabb. Hogy úgy nyugtatod magad, hogy közben baj van, az se jó. Jézus Krisztus valódi békességet akar adni neked. És miből által ő is tette, mitől vár győztessé? Szerintem azon a győzelmet adatott az esélytelenségen. 1 versus 800. Győzelmet adatott a lehetetlenem. Nagyon fontos az, hogy a hit az nem tagadja a realitásokat, hanem kitágítja. A hit kitágítja a realitásokat, nem tagadja. Nagyon jegyezd meg azt, hogy Isten nem annyit tehet, amennyit te kiszámítasz neki. Ő tiszteletben tartja a hitet korlátait. Akkor a vakembertől azt kérdezte, hogy mit szeretnél, hogy tegyek veled, hogy sok mindent mondhatott volna az alap. Ha kért volna egy vakvezető kutyát, szerintem szeret volna Jézus, vagy vakvezető botot, vagy napszemüveget, de nem ezt kért, hanem azt, hogy Uram, hogy lássak. És szerintem, hogy Jézusnak jól esett ez a kérés. Mekkora hited van Jézushoz szemben? Mersz ilyen nagy dolgot kérni? Lehet, hogy úgy vagy itt, hogy valami nagy, úgy érzed, hogy lehetetlen az a feladat, amire Isten bízott meg, legszívesen már feladnád. Azt mondod, hogy esélyem sincs. A győztes hozzáállás egyik alapvetére, amit megtanultunk ettől a katonától, esélyt adott egy olyan fajta esélytelenségre, amiben Isten küldte. Ez egy újabb alkalmat igényel, de most ebben nem nagyon megyek bele. Ugye azt mondja Dávid, hogy veled kőfalni sátuglom. De ez azoknak szól ez az ígéret, akiket Isten küld a kőfal átugrására.
Tehát az olyan külfal, amit te magadnak választottál, itt majd én ezt nekifutásból átugrom, arra nem szól az ígéret. Azt mondta, hogy ha a tűzben mész, nem perzselődsz meg, de csak az olyan tűzben, ahová ő küld. Akármilyen tűzben nem menj bele, mert akkor megperzselődsz. Vagy a vizek nem árasztanak el, de csak az a víz, amire ő küld, az nem. Ha ő küld egy látszólag lehetetlen helyzetbe, akkor azt meg fogod ugrani. De ő küldjön, és neki engedelmeskedj. Dávid legyőzte a lehetetlent Istennel. Hát nem tudom, én azt anyukámtól hallottam, hogy bocs, vagy én nekem álmodva ezt mondta, hogy nincsen lehetetlen, csak tehetetlen. Ha tudjátok a forrását, akkor szívesen átírom, én ezt tőle hallottam. De ez tényleg érdemes megjegyezni, hogy nincsen lehetetlen, csak tehetetlen. Isten Jeremiástól megkérdezte azt, hogy van-e számomra valami lehetetlen, Jeremiás? És Jeremiásnak válaszolnia kellett, hogy neked is. Biztos, hogy Isten hoz olyan helyzetekbe, ahol válaszolnod kell erre a kérdésre, hogy van-e szerinted Isten számára valami lehetetlen. És hogy tiszteletben fogja tartani a válaszodat. Jeremiásnak is válaszolnak kellett erre. Vagy Józsué egy lehetetlen helyzettel került szembe, Mózes meghalt, teljesen kétség volt és hogy mi lesz, itt van egy lázadó nép, elkezdődnének a honfoglaló harcok, nincsen se fegyverem, se stratégiám, semmi, leborul Isten elé és kér tőle segítséget, a lehetetlen helyzettel farkas szemet nézve. És gyönyörű, hogy Isten hogy válaszolt az imádságára, kiírtam nektek ezt az igeverset, hogy mit ad Isten erre a kétségbe esett kiáltásra. Csak légy bátor és igen erős, őrizd meg és tartsd meg azt a törvényt, amelyet Mózes az én szolgám parancsolt neked, ne térj el tőle se jobbra, se balra, hogy boldogulj mindent, amelyre csak jársz. Gondolkodtam, hogy Józsué mennyire volt elégedett ezzel a válasszal. Honfoglaló harcokkal előtt mit várna egy ilyen ember, egy harcos Istentől? Vagy legmodernebb fegyvereket, vagy stratégiát, vagy haditervet, hogy fogom én ezeket legyőzni, és erre nem ezeket adja neki Isten, hanem ígért. Ígért ad. Győztes élethez ígére van szükséged. Ne csak akkor következett, amikor bajban vagy. És úgy tekintsen, mint végső tekintély. Nem egy vélemény, végső tekintély. Így tekints az ígére. Ígét adott Isten Józsuénak, és minket is az ő igével szeretne bátorítani. Akkor térjünk rá a második harcosra. Azután Eleázár, Ahóhi fiának, Dodónak a fia, egyike annak a 3 vitéznek, akik Dávid mellett voltak, amikor csúffá tették a harcra gyülekezett filiszteusokat, az izraeliek már visszavonultak, ismét, de ő ott maradt és vágta a filiszteusokat, még csak bele nem fáradt, és hozzá nem ragadtak kezre a parthoz. Nagy győzelmet adott az Úr, nem ő volt az ügyes, az Úr azon a napon. Tehát nem elfutott, hanem harcolt. Az ő nevének is érdekes a jelentése, Isten megsegített. Isten megsegített. Úgy volt vele, hogy ha a múltban megsegített, ezt már számtalanszor tapasztaltam, akkor most is megfog. Na ezt hívom pozitív emlékezésnek. Az a baj, sok minden emlékezünk, amire nem kéne, ez a negatív emlékezés. Na, mi hányszor hallottam ezt gyülekezetekben? Ha tudná a testvére, mit csinált 15 évvel ezelőtt, 20 évvel ezelőtt, és mindig ezen harcolnak. Én erre csak azt szoktam mondani, hogy nem tudom, mit csinált 15 évvel ezelőtt, azt mondom, hogy mi történt 2000 évvel ezelőtt, mikor volt a nevűjegyen. Remélem, hogy azt felül tudja hívni azt, amit 15 évvel ezelőtt csinált neked valamit. Tehát van ilyen emlékezés is, meg van pozitív emlékezés is, mint Dávid, a Góliáttal szemben. Volt mire visszaemlékeznie. Visszaemlékezett arra, amikor az oroszlánt legyőzte Istennel, a medvét. Azt mondta, hogy most is meg fog segíteni. Amikor bajban vagy, már feladnád, akkor emlékezz vissza az életedben azokra az eseményekre, amikben Isten megsegített. És ezek adjanak neked bátorságot, meg lelkierőt. És így néz szembe a következő feladattal. És végül a harmadik győztes. A következő volt Sammá, a Hárári Agé fia, amikor összegyűltek a filiszteusok Lehinél, ahol a mező egy darabja lencsével volt bevetve, a hadinép már megfutamodott, tehát visszatérő kép, már megint nyakiglán, megfutamodott a filiszteusok elől, de ő megállt annak a darab földnek a közepén, megvédte azt és megverte a filiszteusokat. Így adott az Úr nagy győzelmet. És szoktuk én neked a harcokban nem nekünk kell győznünk, ilyen értelemben. Ilyen értelemben nem. Az ő neve is sok mindent jelent, többek között azt is jelenti, hogy csodálkozni. A nagy kérdés volt bennem, hogy mikor csodálkoztál rá utoljára a te Istenedre. Csodálatos, tanácsos, erős Isten. A Héberben az van, hogy csoda, tanácsos, erős Isten. A te Istened egy csoda, ha már megtértél. A Krisztus harcosa nem tud hozzászokni a kegyelemhez.
Nem tud hozzászokni a bűnbocsánathoz, Isten irgalmához, szeretetéhez. Tehát tudsz csodálkozni arra, amilyen ő, aki ő, a te Istened. És annyira fontos az is, hogy ne maradj meg ott, hogy csodáló vagy, hogy egy csodálatos Istened van, hanem legyél követő. Ha te rácsodálkozol arra, hogy milyen Istened van, akkor elkezded azt az Istent követni, mert azt mondod, hogy ilyen csodálatos Istennek és szeretnék engedelmeskedni. Szeretném őt követni, mert ő csodálatos. És nem csak, hogy csodálni, hogy jaj, de jó, meg csodálkozni Müller Györgyön, meg Spurgeon, meg a többiekkel. Isten azt mondja, hogy szeretnék én téged használni. Ha gyengének érzed magad, annál jobb, akkor már nem kell győzködni, hogy gyengé vagy. Szeretnél téged használni. Úgyhogy az bizatott rám az üzenet, hogy ajánd fel magad Krisztus seregében, akár már úgy, hogy megfáradtál és letetted a fegyvert, akár úgy, hogy még el se kötelezted magad, lépjél be a győztes seregbe, és ne tedd le a kardot. Minden nap fel kell venni az Efézus 6-ban található fegyverzetet. Ez egy tökéletes fegyverzet leírás, egy dolog van, ahol nem létez a fegyverzet. Egyetlen egy. Van mellvas, fej, egyetlen egy támadó fegyver van. Hátadon nincs védelem. Ha megfutamodsz, akkor neked annyi. Jakabnál azt olvasjuk, hogy állj ellene, ne elfuss, állj ellene az ördögnek, de azzal kezd, hogy közeledjetek az Istenhez. Legyél benne elrejtve az Istenhez, legyél az ő jelenlétébe, ahová teremtettő. Állj ellene az ördögnek, és ő elfut. Nem tőled, nem hogy annyira ijesztő, de ott vagy Isten jelenlétében, akkor tőle ijed meg. Ez az, hogy közeledj Istenhez, és ő közeledni fog hozzád. Akkor ellene tudsz állni az ördögnek, és ő elfut tőled. Győztes életet élsz? Végül, amíg attól 2 percet, hanem akkor is elmondom, de röviden még 2 győztes. Egy Biblián kívüli, meg egy bibliai példát hadd hozzak elétek. Vima Rudolfról, nem tudom, hallottatok-e, 1940-ben született, 20. gyermekként egy 22 gyermekes családban. Koraszülött volt, az orvosok nem számítottak életben maradására, de életben maradt. 4 évesen 2-szer kapott 2 oldali tüdőgyulladást és karlátot, de ezek eltörpültek amellett, hogy le is bénult teljesen. Lábszára meggörbült, lábfeje befelé tekeredett, ahogy láthatjátok a képen. Viszont kapott egy városban levő orvosoktól, tehát azt mondták először is az anyukának az orvosok, hogy ha életben is marad, soha nem lesz képes járni. Anyukája pedig a házuktól 50 mérfölddel levő kórházba kellett neki elvinni egy héten többször, mert az volt a feketék számára kijelölt kórház. 50 mérföldet kellett vele utaznia, és Vilma azt mondta egyszer anyukájának, hogy szeretne megtanulni járni. Az orvosok azt mondták, hogy ne is erőltesse, nem fog menni. Ő azt mondta az anyukájának, hogy szeretnék megtanulni járni, és az anyukája nem azt mondta, hogy de azt mondták a doktor bácsik, hogy ne járjál, hanem azt mondta, hogy akkor próbálj meg is, lányom. Én mindenben támogatni foglak, amiben csak tudlak. Fél évvel később már csoszogott, 11 évesen levette ezt a meredítőt, amit láttok. Iszonyú fájdalmak árán elkezdett sétálni, csoszogásból nagy nehezen sétálás lett. 1 éven át minden nap gyakorolt, ugye az orvosok megmondták neki, hogy mennyit gyakorolhat, amikor kimentek az orvosok, éjjel is fölkelt és tovább folytatta a gyakorlást. 12 évesen már kicsit képes volt szaladni is, az orvosokra, amikor megmutatta az orvosoknak, hitetlenkedve rázták a fejüket. 14 éves korától versenyeken is elindult, éveken át az utolsó lett. Akármilyen versenyen elindult az Egyesült Államokban, utolsó lett. Már tudták már, amikor megjelent, hogy tiszta lőhely, megint az utolsó lesz, kinevették, legyintettek rá. Megduplázta ezek után az edzéseit, rengeteget gyakorolt, iszonyú fájdalmak közepette, és most ugrok egy jó néhány évet. És végül az a kislány, akit abszolút életképtelennek tartottak, amikor megszületett, és azt mondták, hogy ha életben is marad, járni sem lesz képes, végül 3 olimpiai aranyérmet szerzett Amerikának, és mind a 3 arany olimpiai érmet 3 világcsúccsal szerezte meg. Új világcsúcsot állított fel. És azt mondta egy riportban, hogy az orvosok azt mondták, sose leszek képes járni, anyukám azt mondta, minden lehetséges, én az anyukámnak hittem. Na ez győztes hozzáállás. És egy bibliai győztesről is hadd olvasok fel nektek végül, kikeresitek a Timóteushoz írt levelet.
már idős az apostol, már költözni készül, bátorítja még mindig, holott ő is bátorításra szorulna, de Pál is ilyen győztes kategóriába tartozott, tehát megint börtönben van, de nem panaszkodik, hanem bátorítja az efezusi gyülekezet pásztorát, fiatal Timóteust, és leírja hogy a levél végén, hogy én nem sokára feláldoztatom, és elérkezett az elköltözésem ideje, 2 Timóteus 4.6, a nemes harcot megharcoltam, a futásomat elvégeztem, a hitet megtartottam. Végezetre eltetetett nekem az igazság koronája, koszorúja, amelyet megad nekem az Úr, az igazi bíró a napon, de nem csak én nekem, hanem mindazoknak is, akik várva várják az ő megjelenését. Győztes vagy-e a mindennapi, a hétköznapokban? A győztes élet az győztes napokból terülődik össze. Lehet csatákat veszíteni, lehet, hogy a padlón érzed magad. Akkor az az üzenet, hogy van felállás Krisztusban. Akkor Angliában dolgoztam egy kemény 1 hónapot. Főnököm, gyakorlatilag elfőztem a főnökeimnek. Főnököm egy nagyon kigyúrt ember volt, és volt egy tetoválás a bicepszén. Egy fél igevers, gyönyörű görög betűkkel. Az volt odaírva, hogy mindenre van erő. Mondom neki, hogy rászít, nem hiányzik valami, a lényeg nem hiányzik ebben az igeversben. És azt mondta, hogy nem. Bár nem azt mondja, hogy mindenre van erő, mert olyan ügyes vagyok. Mindenre van erő Krisztusban, aki engem folyamatosan és állandóan megerősít. 2 hónappal később megint börtönben volt ez. Majd erős volt. Mindenre van erő Krisztusban, aki engem megerősít. Éljünk győztes életet, én ezt kívánom magamnak is, nektek is. Amen. Mindig értem harcolsz, Jézus, körül
Szeretném a teljes fiatalság nevében megköszönni Flót Gábor testvérnek a szolgálatát. Kívánjuk, hogy Isten áldását az életedre és szolgálatodra, ott a ő szolgálatba állított téged. Király Krisztiánt, hogy adjon hálát mindannyian nevében.